ugye nagyjából várható volt egy ilyen arányú különbség. A második negyedben úgy tűnt, hogy nagyon élvezitek a meccset, utána a végén már úgy tűnt, hogy kevésbé, hogy értékeled. Igen, ennek a meccsnek az egyik nagy kulcsa volt a jó kezdés, hogy a csapatok közti játéktudásbeli különbség, ha kijön az elején, akkor általában egy néhány gólos különbségnél az a csapat, aki azt érzi, hogy ma nem nyerhet, akkor esetleg feladhatja lelkileg. Ez a harmadik negyed végéig meg is valósult, és a negyedik negyedben pedig kicsit a Fradi előre kapott, mi pedig talán már vártuk a meccs végét tudat alatt, bár nem mondom, hogy nem hajtottunk, de tényleg azért a kezdő nagy része kinyúlt a padon, és a fiatalok küzdöttek, hajtottak, de a Fradi is, és ebből fakadóan történt egy-két figyelmetlenség, amiből gólokat kaptunk. Gondolom, hogy részben a mai meccs, illetve az egészét inkább a holnapi Debrecen meccsnek volt alárendelve. Egyrészt igen, másrészt meg a jövőnek, tehát úgy próbáltunk gyakorolni, hogy a továbbiakban ugye lesz egy Magyar Kupa negyeddöntő, és remélhetőleg a Honvédon, hogyha túl tudunk jutni, akkor Final Four, ugye négyes döntő. Lesz Belgrád elleni nagyon fontos Bajnokok Ligája meccsünk hazai pályán, és aztán tovább egy hatalmas menetelés van még december közepéig. De ezekre készültünk igazán, és ebbe beletartozik a Debrecen-el mérkőzés, hiszen egy összeválogatott csapat, akik a középmezőny elejéhez, az élmezőny végéhez szeretnének tartozni joggal, úgyhogy biztos, hogy nagyon fognak hajtani, küzdeni. Nekünk pedig magabiztosan kell játszanunk, és ha így kezdünk, mint ma, akkor azt hiszem, hogy meg lesz egy magabiztosnak mondható győzelem. Most gólarány nyilván nem szeretnék mondani, először is nyerjünk, másosorban pedig játszunk fegyelmezetten. A tavalyi ilyenkori állapotokkal összehasonlítod a csapat mostani formáját, akkor mit látsz? Tavaly azért kívülállóként úgy tűnt, hogy kicsit jobban csikargott még ebben a részben a gépezet. Hát is, tavaly egy ennél erősebb Ferencváros szintén 9 góllal vertünk pont ebben az időszakban, úgyhogy az elején nem volt annyira rossz, a bajnokság második negyede környékén voltak a megingásaink. De hát ez egy teljesen más szerkezetű csapat volt, ami nagy szívfájdalmunk volt szakmailag, hogy nem sikerült olyan szerkezetet kialakítani, az most Steinmetz Ádé és Draskó Brugolyan érkezésével nagyon is sikerült, amellett sajnáljuk nagyon Kovács Robi elvesztését, de ők két olyan játékos, akik támadásban és védekezésben is nagyon-nagyon tudják tenni magukat, és hát ugye center posztra nem kell hangsúlyoznom, mennyire fontos egy csapatjátékban, hogy a középcsatár veszélyes legyen. Szerencsére sikerült, illetve nem szerencsére, hanem áldozatok árán, de sikerült megoldani ezt, hogy a csapat erős legyen.